Sziasztok! Több videóm alatt a kommentmezőben előkerült a defektmentesítő hab mint téma, és meg kell mondanom őszintén, hogy én eléggé szkeptikus vagyok ennek a hatékonyságával kapcsolatosan. Ez idáig ugye nem próbáltam, és nem is vittem ilyet magammal egyik túrámra se, de most beszereztem ebből ezt a Dunlop típusút a Tesco-ban, és akkor most ebben a videóban gyorsan próbáljuk is ezt ki, ha nem is labor, de garázskörülmények között, hogy ne az úton derüljön ki, hogy ez vajon hatékony-e vagy sem. Csapjunk is bele. Nos, az ilyen jellegű defektmentesítő hab több gyártónak a kínálatában is megtalálható, de ahogy utána olvastam, az derült ki, hogy igazából az összes körülbelül azonos elven működik. Van benne egy folyadék, amiben oldott állapotban található meg valamilyen gumiszerűség, illetve van benne egy habosodást képző gáz, és ezt a folyadékot belejuttatva a tömlőbe, az a lyukhoz kerülve a habosodás segítségével ott egy dugót okoz, és innentől kezdve meggátolja igazából a levegő kiszökését, úgymond javítja a defektet. Ezek 1 mm-es defekt javítására alkalmasak a leírás szerint. Ez igazából nem túl sok, tehát egy apró tűszúrásnyi, vagy egy ilyen rajtszög által okozott lyukat képesek ezek befoltozni. Ezt konkrétan lemértem, ez 1 mm-es átmérőjű ennek a tüskéje. Úgyhogy egy apró tárgy esetén egy szúrt defektnél akár jó is lehet, de akár egy vágott, vagy egy ilyen dupla, ilyen kígyóharapásszerű defektnél már nem biztos, hogy alkalmas ez mindenre. Ennek van egy ilyen kis gumitömlője, illetve jár hozzá még egy Presta szelepadapter is, ez tök jó pofa. Ez olyan 1000 forint körüli tétel volt Tesco-ban. Van ez a Decathlonban is, van ez a Hervisben is, egy csomó helyen hozzáférhető. Igazából ez azok számára lehet hasznos, akik nem tudnak vagy nem szeretnek defektet javítani, nincsen náluk pumpa pótbelső, ugyanis ez azt ígéri, hogy fel is fújja igazából a kereket, tehát kerék felfújására és defektjavítására is alkalmas. Én most, mivel egy 24 colos felújításra szoruló kereken van kéznél, én ezt fogom beáldozni ezért, és ezen fogom kipróbálni. Szóval itt van ez a kis rajszög, ennek a tüskéje ez 1 mm-es, most keresünk rajta egy megfelelő pontot, ez szépen benne is van, úgy ott a helyén, remélem látszik, és a leírásnak megfelelően el kell távolítani a defektet okozó tárgyat a gumiból. Az autóknál használatos ilyen haboknál van olyan verzió, ahol benne kell hagyni a defektet okozó tárgyat, úgy kell belefújni a habot. A leírás szerint a habot egy teljesen nullára leengedett guminál kell alkalmazni. Gondolom, hogy ez azért fontos, hogy ne legyen benne olyan nyomás, ami a palackban uralkodó nyomás ellen dolgozik, és minél több ilyen habosodó folyadék bekerüljön a tömlőbe. Nos, leengedtem a gumit, látszik, hogy teljesen puha, illetve egy lakfilccel megjelöltem azt a helyet, ahol a defektet okoztam én ennek a guminak. Azt írja a leírás, hogy forgassuk úgy a kereket, hogy a defekt, a lyuk, a feltételezett lyuk, az a legalsó ponton legyen. Leveszem a védőkupakot, ez már fel van rázva, rácsavarjuk. A flakont függőlegesen tartva megpróbálom belenyomni ezt a habanyagot. A csőben látszik is, hogy tök jól megy bele a hab. A palack teljes tartalmát bele kell üríteni gyakorlatilag a gumiba. Hallani, hogy a kiáramló gáz, illetve a folyadék az habosodik, és azt kell mondjam, hogy egészen jól felfújta a gumit. No, ez ennyi volt. Most megpróbáljuk úgy lecsavarni, hogy ne legyen minden tiszta hab. Na hát igen, ez az, amitől tartottam. Tehát ezzel számolni kell, és ez
ez egy negatív része a dolognak, hogy bizony a szelepen keresztül kiáramolhat belőle némi hab, nem is kevés. Hát ilyen ez a dolog. Némi romeltakarítást követően folytathatjuk a folyamatot, mert még ez nem ért véget. A leírás szerint a habot eloszlatni úgy kell a gumiban, hogy megfogjuk, megpörgetjük, és minél jobban megpróbáljuk eloszlatni benne ezt a kis habot. Egyébként már a guminak a külső oldalán, ahol a defektet okoztam, ott már látszik is a kiáramló hab. Mindjárt megkeressük, hogy hol is van ez. Nagyjából megjelöltem. Igen. 2 ponton is látni, hogy elkezdett kifelé jönni a hab. Ez elképzelhető azért, mert lehet, hogy már a külső gumin volt egy régebbi sérülés, de tök jól látszik, hogy ott, ahol a defektet okoztam, ott is elkezdett kijönni ez a hab, és hallani egyébként, hogy jön belőle a levegő. De ahogy lefelé fordítom, a defekt irányába, egyre jobban jön ki belőle ez a habosított anyag. Ha van pumpa az embernél, akkor én azt javaslom, hogy mindenképpen fújjunk utána, illetve néhány terméktípusnál írják is, hogy pár kilométer megtétele után, amikor ez a habosító anyag ez eltömte a nyílást, akkor mindenképpen fújjunk utána, és így fixáljuk a dolgot. De azt is írják a leírásokban, hogy ez egy ideiglenes megoldás, tehát hogyha olyan helyzetbe kerülünk, hogy kapunk egy defektet, ezzel megjavítjuk, utána azért ne nagyon lófráljunk vele, és ne induljunk el egy Magyarország körtúrára vele, hanem mindenképpen, ha lehetőségünk adódik, akkor otthon cseréljük ki ezt a belsőt, és igazából ez a belső innentől kezdve kuka. Szóval ez a megoldás akár még ilyen apróbb defekteknél jól is jöhet. Minden esetre én azt javaslom, hogy azért jobb, hogyha az embernél van egy rendes gumijavító szett, vagy egy pótbelső, és igazán nem egy nagy varázslat megtanulni defektet javítani, illetve egy belsőt cserélni, úgyhogy mindenkinek javaslom, hogy tanulja meg ezt a skillt. Ez a defektmentesítő hab egyébként a leírásnak megfelelően hozza, amit ígér, tehát ezt az 1 mm-es defektet ezt egész jól tömítette. Nem tudom, hogy kinek milyen tapasztalatai vannak ezekről a habokról. Ha van valamilyen gyakorlati tapasztalatod, sikeres vagy sikertelen defektjavítással kapcsolatosan, akkor azt hozd meg a kommentmezőbe. Ezt a tesztet én most így ennek mentén sikeresnek ítélem. Ez a videó most ennyi lett volna. Remélem, hogy tetszett, érdekesnek vagy hasznosnak találtátok, és hogyha így van, akkor nyomjatok egy lájkot, és hogyha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!